Nemrég úgy határoztam, hogy építeni fogok a Minecraftban egy életképes malacvárost. Azelőtt már felvirágoztattam egy elmaradott falut a felföldön, de a malac emberekkel ki fog törődni. De nem akartam teljesen a nulláról indulni, így betöltöttem a legutóbbi világom, ahol a bázisom egy romos portálnál alakítottam ki a mocsár közepén. Ezután átmentem az alvilágba, hogy keressek felszabadításra váró önkénteseket. Végül rátaláltam a megfelelő helyre. Összegyűjtöttem a helyi lakosokat, és egy biztonságot nyújtó kerítést húztam fel köréjük. Persze aztán rá kellett jönnöm, hogy ezek a fickók aztán keresik a bajt. Elneveztem a lakosokat illő nevekkel, majd körbekerítettem az ellenséges vaddisznókat is. Jöhetett ezután egy kis tereprendezés. A furkós fickóknak sikerült kijátszani a biztonságot nyújtó kerítést, és egy kisebb összezördülés alakult ki, amit a győztesek ünnepi tépózolással ünnepeltek. Ezután rájöttem, hogy a falu népe bármit felvesz, amit adok nekik. Ennél a pontnál aztán rájöttem, hogy nem egy békés falut építettem, hanem egy hadsereget. Szóval leteszteltem, mit tudnak. Ezzel kissé megritkítottam a lakosságot, így isteni erőmmel kipótoltam az elesett katonák számát, és ezúttal egy vidert is raktam közéjük. Ez nem bizonyult jó ötletnek. Ráadásul a gyógyító varázsitalom is többet ártott, mint használt. Ezután úgy érzem, kicsit elterelődött a figyelmem. Ekkorra már világossá vált, hogy talán nem vagyok alkalmas polgármesternek. De nem adtam fel. Betöltöttem a háborús árkokat, és végre építettem házakat is.
Tettem hozzájuk cuki kis hátsó kerteket is. Azután támadt egy másik ötletem. Mi lenne, ha tovább mennénk az elképzelés határain? Egy égi város. Először is egy biztos alapot kellett létrehozni. Sokféle anyagot kipróbáltam, először gyapjúval kezdtem, míg rá nem jöttem, hogy az elég gyúlékony. Végül kalcitot választottam, mert olyan gazdag márványos kinézetet adott. Mikor a platformom végre készen állt, kezdődhetett az építkezés. Mivel a felhők felett jártunk, úgy gondoltam, más nem is jöhetett szóba, mint az ókori görög építészeti stílus. Miután a főépület kívülről elkészült, lépcsőt és emeletet akartam rátenni. De akkor támadt egy jobb ötletem. Így ehelyett építettem egy Lincoln emlékművet. Az alsó szint kialakítása viszont jelentős fejtörést okozott. Ezt még félretettem későbbre. Kívül még csinosítottam egy kicsit az épületen, majd megnéztem a naplementét a felhők felett. Azután jött egy új ötlet a beltérhez. Miért ne rendezzem be referenciákkal? Hadium made this one. Holy shit! Oh yes. This I is love peace. actually diabolical. Holy shit. Gravity does not bind me. Technoplane. What is happening? Kill everybody. Wait. No, don't kill Edward. No. Oh, Steve is fuming. Look at those angry eyebrows. Oh, he is mad. Right, I'm just gonna leave. You shouldn't Carl bring that. You here, shouldn't bring that horse, by the way. and nothing bad is gonna happen.
Billy III, the owner of this here mansion. But I don't appear to know who you are. Why does my door open like that? I don't know. Mikor a főépület kész lett, ideje volt lakóházakat kialakítani. Valahol enniük is kellett a lakosoknak, így építettem egy étkező helyiséget Valhalla stílusban. Az asztalt endportálból akartam kialakítani, de ez nagyon nem volt jó ötlet. Visszakerültem a bázisomra, ahonnan vagy 20 percig tartott visszatalálni. Az asztal szörnyen nézett ki. Én letettem az endkövekről. Ezután emeltem felé egy tetőt, és gazdagon megterítettem. Újabb lakóházak következtek. Miután már minden szimmetrikus volt, akár késznek is nyilváníthattam volna a várost, de eszembe jutott, hogy a malac emberek nem egészen ilyen görög filozófusok, ahol az elmét jobban becsülik a testi erőnél, ők inkább a harcban teljesednek ki. Így építettem egy arénát. Miután kész lett, már csak egy dolog maradt hátra. A letesztelés. Ekkor kiderült, hogy minden malacember és vaddisznó a világ ezen részén instant zombivá változik. De a harcot így sem vetik meg. Egyetlen különbség, hogyha a társuk egy ütésre meghal, akkor ők nem fognak támadni. Netherite páncélban viszont az őr ellen egy vagy két ütést is kibírnak. A végső győztesek pedig azt a megtiszteltetést kapják, hogy kapnak saját nevet és egy helyet az Istenek asztalánál. Többféle random mobot is kipróbáltam, némelyikük elnyerte a szabadságát.
csaták után még csinosítottam a hátsó részeken, István és a vaddisznók kaptak saját kifutót, és egy kellemes kis kertet is kialakítottam. Az arénára is ráfért egy kis felpofozás, miután ez történt. Hoztam új lakosokat, akik nem örültek nagyon a zombi vaddisznók tartásának. Hát így alakult a malac közösség élete. Sokan jöttek, sokan mentek, de a lényeg, hogy sosem hazudtolták meg önmagukat.